Nagybőjtnek a mostani vasárnapján azt a történetet olvassuk, amikor Jézus megtisztítja a jeruzsálemi templomot a vásárosoktól. Az elmúlt vasárnap arról szólt, hogy Jézus találkozik egy tetején Isten közelségével, akkor most megint a hétköznapi realitásban azt tapasztalja meg, hogy a templomot is el lehet rondítani, a templomba is lehet vásárcsarnokot tenni, el lehet venni annak a csöndjét, a szentségét. És Jézus ezen az alkalommal tényleg látjuk, hogy haragos lesz, kiűzi onnantól a nem odavalókat. Milyen jó lenne, ha meg tudnánk tisztítani életünknek legalább azon részeit, ahol valaminek történnie kéne. Az életünk a fontos találkozásait Istennel, a másik ember, hogy azokat legalább ne szennyezze olyan dolog, aminek nem kéne ott lennie. Kezd el tisztogatni életet.